tanácsot kaptak a gyerekek. Imádom a polgármester urat, láttátok, hogy táncolt velük? És a gyerekeket meg mindennél jobban imádom. Olyan fantasztikus, énekelnek, játszanak, mindent csinálnak, hogy, és nem mennek haza. Tehát a szülők mondják, hogy nem akarunk hazamenni. Hát Gyerkőc fesztivál van. Nagyon jó, meg rengetegen vannak. 10 helyszínen ennyi program és ennyire lelküket kiteszik itt a szervezők, én úgy gondolom, hogy ez mintaértékű. Nagyon tetszik, főleg az unokáimnak. Ha ezt most így elmondjuk a barátainknak, meg több ismerősünknek, akkor én el tudom képzelni, hogy jövőre is lesz, akkor többen eljövünk 10-20 Pestről, több hasonló korú gyerekes szülő, és itt egy ilyen nagyon-nagyon jó kis buli hangulatba töltjük a hétvégét. Ez nekünk is jó volt. Azt hiszem, hogy én nagyon élvezem, de ami a legfontosabb, hogy inkább a gyermekeink is. Végigjártuk az egészet, és nagyon sok szint alig lehet választani, olyan sok program van, úgyhogy vissza fogunk jönni délután is. Nagyon elégedett vagyok, én még soha nem láttam ilyen nagyméretű, nagyszabású fesztivált. Szerintem nagyon jól volt megszervezve. Szerintem nem jó ötletem, tökéletes. Akkor jövőre veletek ugyanitt? Igen, mindenféleképpen igen, jövünk. Mi tetszett a legjobban? Mit próbáltál ki? A repülő. Az miért tetszett? Mit kellett ott csinálni a repülőben? A fejlőket csinálni. Levenni a fejlőket. És most mire vársz itt? Mi lesz itt? Mi? Színház. Tápszínház. A minigolfon voltam, azon a napelemes kocsin. Talán mindent ki fogok még próbálni. Az a lényege, hogy négyen együtt dolgozzanak, és azokat a kampokba kell fölemelni a dinókat. És sikerült nektek? Igen, sikerült. Nem szédültél el? Nem. Nehéz volt kapaszkodni? Nem, annyira. Be kell jutni a közepébe. Essen-e piros hó máskor is Győrben? Szerintem igen, essen. Nagyon jó itt.